Akkor izé beszéljünk? Beszéljünk, aha. Jó, nem mondjuk, hogy hagyja abba a sírást, tehát hogy nem. Vagy... Kérdezzük ki? Kérdezzük ki, persze, finom. You were very fond of your aunt, am I right? She was the only family I had since my mother died. Jó, ő volt az egyetlen rokona. Kérdezzük meg, hogy voltak-e gyerekei? Megkérdezhetjük. Vagy nem tudom. Megkérdezzük meg, mert ők is megölhették, ha voltak. Your aunt did not have any children, is that correct? No. She was separated from her husband. Jó, nem. What do you think about Franz Ascher, your aunt's husband? He never left her alone. Poor aunt. She used to drop by all the time and make a scene. Melyik legyen? Legyen az, hogy félt a férjétől? Lehet. Nem tudom, melyik lenne a jobb. A bökre az egyikre. Nem tudom, döntsd el. Akkor legyen a bal. Bal? Was your aunt afraid of her husband? He shouted a lot, but she wasn't afraid of him. Why, he used to slink away when she turned on him. He was afraid of her, if you like. Kezdjük meg, hogy jól van. Aha. Did your aunt enjoy good health? She had a bad throat, but she was well cared for by a doctor in London. Does Franz Ascher work? All he's done for years is drink and gamble, but he used to be a very good cabinet maker. Ő csak egy semmi. Where does he live on? My aunt used to give him 5 shillings a week. Aha. Tehát pénzelte a volt férjet. Úgy izé, hogy kényszerített, hogy adjon neki Igen, pénzt, vagy önszántából. Ha legyen a kényszerítő, nem? Mert akkor kizárhatjuk, hogyha nem. Mármint, hogy nem a férje ölte meg. Did Franz Ascher extort this money from her? No, she didn't let him intimidate her. She gave the money quite willingly. He was her husband. She couldn't leave him with nothing. I understand. You have been of great assistance, mademoiselle. Jó, akkor önszántából küldött a pasinak pénzt. Ez a lényeg. Tehát igazából akkor nem lenne oka megölni. Please take this young lady home. My pleasure. Well, this Franz Ascher does not seem to be quite so dangerous as Jeb says. And since Alice Ascher gave him money regularly, it was not in his interest to kill her. És van itt még valami? Find Franz. Ja, meg kell keresni a férjet. Ja, kaptunk így többet. És hol keressük meg a férjét? Hát külön éltek, tehát gondolom, igen, hát gondolom nincs itt a férje. Itt a férje, jó van. Oké. Megvan a férje. Nagyszerű. We have to wait for him to sleep it off. He's all yours, Poirot. There are a few things I need to check. Jó, szóval éppen a... There must be some way of sobering him up. I wonder what his wife used to do. He must have scared the customers away. Ezt nem fogjuk kihallgatni. Próbáljuk meg. He's not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. Te tettel. It's Alice Ascher's notebook. Aha, de ez a feleségéjé. Bodley. The fruit seller has debts too. She will probably be more cooperative thanks to this piece of information. Mary Drower was telling the truth. Mrs. Ascher regularly gave money to her alcoholic husband.
A box of new stockings. Mi ez? Zokni vagy harisnya vagy? Nem tudom. Egy új doboz, tehát egy új doboz harisnya vagy mi? A lényeg az, hogy a férjének nem volt oka megölni, mert jó tartotta az asszony. Tehát pénzelte a piálását. Valahogyan föl kéne kelteni. Hát de hogy? Vágjunk hozzá valamit? Az is jó. He's not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. Rugdossuk fel a székét. He's not in any... Nem fogjuk. I've finished with this subject. Igen, Nem, kimenni. Ott megnéztük azt már? Meg. Biztos? There are cigarette packets in a mess on the shelf. Széket neki. There are cigarette packets. Jó, ez ugyanúgy a izére vonatkozik. Hogyan? Szobában valami. Nincs itt egy ébresztő óra, amivel fel tudjuk kelteni, vagy egy tea, De amivel lehet. nyakon öntjük, vagy nem tudom. 3 egópont. Ja, mert belenézünk a tükörbe, gyönyörűek vagyunk. Mrs. Asher lived very Igen, simply. ezt is néztük már. Szerintem mindent megnéztünk. Igen. Mit kell megkeresni? Egy dolgot, amivel föl tudjuk kelteni. Nem figyeltem, csak az, hogy find. Ja, igen. Aha. Mi nem tudjuk az acskót. Fölvesszük és felfújjuk, és... Tudod. Felvesszük az acskót, aztán... Red liquid is oozing out. Nem, ez ugyanaz. Francon lehet felébreszteni. Nincs itt valami óra, vagy... Itt valami... Itt is minden van. Vagy az utcán? Utcán hozzunk valamit? Egy lovat. Behozzuk a utcalámpát, az belevilágít a Lehet. szemébe. Vagy bármit, vagy vegyünk neki egy... Nem tudom sok. Jó, az a hülye, azt elcsesztük. Strawberries! Get your delicious strawberries here! Menjünk tovább, lehet, hogy az utcán el tudunk azért még. 4 pence! Jó van, neki kiabálják. Strawberries! 6 pence a pound! Vegyünk neki epret. De eper már van ott. Eper van, de az már ilyen trutymós eper. Vegyünk Az is egy jó. patkányt. Tovább nem Nem enged tovább. És az az üveg az mi? Nem lehet, hogy nézzük meg? A bottle of poor quality vinegar. Aha, az The bia, smell nem? could awaken the dead. A bottle of poor quality vinegar. Vinegar. The smell could awaken the dead. Ecet. Igen, az egyszer. Ecet. Jó, hát akkor meg... Nem, én is gondoltam, hogy esetleg akkor azzal, de azt hittem, hogy bia. Vissza? Errefelé se tudtunk jönni. De nem. Szerintem nem. Valami itt. Nem. Még mindig nincs meg minden. az egy, aha. És hogyan mutat? A csöngő! Is not Nem. in any condition to be questioned. Menj rá a csöngő! I have to find a way to... Ne, azt hittem, hogy kijelezte a csöngőt. Ah, nem tudjuk becsapni az ajtót, vagy becsukni? Az jutott eszembe, hogy esetleg ha becsukjuk az ajtót és csönget. Akkor mit erre el? Hát nézzük. Strawberries! Dash! A puddle! How clumsy. Tök jó, beleléptünk a sárba, ennek nem fogunk örülni. Ó,
Ó, de itt vannak. This place is run down. Aha, ez a... Jaj, mi az a becső? Hentes, nem? Jó, akkor a hentes kiadó a cucca. Valamit még nem találtunk itt meg. This is a really cutthroat neighborhood. Anyone could have committed the crime. Nem lehet, hogy betűnünk oda meg? Én is azt akartam, de lehet, hogy... This is a really cutthroat neighborhood. Anyone could have committed the crime. Igen. Nem kaptunk. De tudunk hátra bejönni. Itt az eltűnt cica az ablakban. Ja, tovább nem enged, mit? Csak eddig. Akkor menjünk be vissza. Most kikerüljünk. Mi legyen? Hát nézzünk még egyszer körbe, gőzöm sincs. Bent is. Nézzünk körbe. Hát nézem, hogy mivel lehetne felébreszteni ezt a jó embert. Ötletem sincs. Meg kell várni. Nem, valamit biztos, hogy kéne találni. Igazából már mindent megnéztünk. Nem lehet, hogy tényleg valahol csak ilyen nagyon könnyű dolog? Egyre jobban folyik szét. Nem. Nem, eddig is ilyen eddig volt. is ilyen volt. Tényleg? Akkor nem figyeltem meg. I've finished with this subject. Oké, azt már befejeztem. Bacsker. Nem. Villanykapcsoló szerintem. Aztán... Mrs. Asher lived very simply. Oda benn nincsen semmi. Na nézzük meg. Megtaláltuk mind a kettőt. Medicine. Gyógyót, meg a levelet a banktól. Akkor mit? Nem tudom. Megakadt a tudomány. Menjünk oda, rázzuk meg. Csak beszélni tudunk vele. Őt nem akarjuk meg? Is not in any condition. Vizet kéne neki adni, vagy piát. Hát aztán nem fog fölvenni. Valami? Még tuti az 5. hiányzik, mi? Lehet. Lehet, hogy a férje mondaná az utolsó nyomot, nem? Ja, de hogyan keresünk fel? Na, mit ír? Nem dolgozik most. Nem dolgozik, igen. Notórius alkoholista, agresszív. Is not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. Találnom kell valamit, amivel felépesztem. Újságokban nincsen valami. Nothing suggests any sign of a fight. Semmi? Mi legyen akkor? Hát még egyszer nézzünk körbe az utcán, aztán maximum majd gondolkozunk.
Beszéljünk még egyszer a csajja. Annyira ott áll az utcán. A rendőrök is elmentek. Hát, ha mond valamit. Bejön, az segít nekünk felébreszteni. Na. Egyik se jó. Egyik se jó, igen. Go ki. Mondjuk mi van, hogyha felidegesítjük és elkezd kiabálni és... Próbáljuk meg, kérdezzük meg. Your fruit is rotten. What? A foreigner dares to say that? According to the victim's account book, you owed her £10 for tobacco and magazines. That's a lie. She owed me £1. I swear. More explanation. Now, please be so kind as to explain this. Look at my account book. Alice owed me £11 for fruit and vegetables. I may have had a slate at her shop, but she had one at mine. She owed me £1. And that reminds me I have to get it back from her niece. That is quite enough. Your account book has saved you, but I might ask Chief Inspector Japp to throw you in the cells for 1 or 2 nights while he checks your entries. You want to go to prison? Prison? Now that's not fair. I haven't done nothing. In that case, I am counting on your full collaboration. Yes, sir. Of course, sir. Listen, I didn't kill Alice, I swear. But it's true that I did go to the shop yesterday. At what time? 6 o'clock. She left me a note saying she wanted some strawberries if I got some. I received them late, about 6. So I took them over to her. But you did not see her. She wasn't in the shop, so I just put the strawberries on the counter and left. Kérdezzük meg, hogy mit látott. Did you see anything unusual in the shop? No. Well, maybe one thing. There was a railway guide on the counter. Alice didn't sell them. Maybe it's the customer who left it there. You were not alarmed? I thought Alice had just gone to get her medicine from her room and that she'd be straight back. You mentioned medicine. Something for her cough. She used to take it a lot. Who do you think killed her? France! Her scoundrel of a husband. He was always after her for something. Well, he's a foreigner. Sorry, sir. What I mean is he's German. That's even worse. Did you see Franz Asher enter the tobacco shop late yesterday afternoon? Well, no. But at that time of the day, the streets are packed, and I have better things to do than watch her shop. Jó, na akkor valamit kaptunk, ezt tudni. Strawberries, 6 pence a pound! Na megvan, aha. Na hát ha 6-kor ő még látta, akkor ugye... Igen, mert hogy pont, hogy nem látta. Vagy nem látta, na igen. Igen, ő nem látta 6-kor. Jó. Menjünk vissza, hátra felébredt. Hát ha most már tudunk mindent, és akkor most már ébredezik. Ha most már itt van mindenki, valaki csak... Is not in any condition to be questioned. Nem tudunk beszélni a Jappel, vagy valakivel, hogy segítsenek fel kell... The priority is to question Asher. Igen, ki kell hallgatnom, na. Segítsetek fel kell. The priority is to question Asher. Tehát neki az a legfontosabb, hogy beszéljen ezzel a félkegyelművel. Is not in any condition to be questioned. I have to find a way to sober him up. The priority is to question... Jó, oké. Értem. Most valami oda meg. Lehet, hogy változott valami. Hogy kihallgattuk a choice-it. Nem hiszem.
Oh. Ja. Ez zár. Jó, én azt hittem a szép. Én is. Nem, akkor nincs semmi. De hát akkor tényleg mi a tök száraz? Is not in any condition to... The priority is to question Asher. I've finished with this subject. Perrel nem tudunk valamit? Nem hiszem. Jó, nem, itt is csak ez a három. Azt hittem, hogy esetleg fel A counter. odavinni, képébe tölteni, vagy nem tudom ráönteni. Na jó, gőzöm sincs. Nem tudom. Vannak itt hintek, use a clue. Az mi, segítség? Ajjaj. Hát nézzük meg. Használjuk. Hát használjuk egyet, legalább azt is megnézzük. Aha, szóval többször is használhatjuk, de kell egy kis idő. Jó, tehát van közte az idő a feltöltő. Na, mivel? Mit fogsz találni? I'll just borrow your bottle a moment. Take it. It's what Alice used to sober up her husband. But try not to empty the bottle. De eddig nem engedte. Hát pedig ma az ecetet meg is néztük, nem? Igen. Jaj, ez mennyire Hát az volt rögtön, amit megpróbáltunk. Nem rögtön, de... Hát de megpróbáltuk az utcán. Megpróbáltuk. Na jó van. Is not in any condition to be questioned. Ja, akkor rá kell rakni a ecetet, mi? Mes amis, I can say without a doubt that poor Mrs. Asher was killed between 5:30 and 6. Killed when the street was packed with people. That's rather bold. I've been talking to the neighbours and... No one's seen anything? Or rather, it's anything and everything. Am I wrong? No. Yeah. We must grill this villain Asher before he falls asleep again. Na. Kérdezzük ki, mielőtt visszaalszik. Nézzük meg. Nézzük. This man is in rather a bad state. Az biztos, hogy igen. Felszakadt a szája, meg mokkás a szeme. Aha, hát valakivel verekedett, meg tépett az akó. Jó. Valakivel hadakozott. This man has been fighting and he smells of alcohol. Nem meglepő. Na csacsorásszunk valamit. Mit csinált tegnap? Vagy tegnap? Kérdezzük meg a cipit. Nem, ez hogy adjunk neki egyet. Hát de igen. Adjunk neki? De... Várjál. Igen, mert ha nem fogadja el, akkor van nála, és ő igazából, aki meggyilkolta, az vásárolt cidit, vagy ennyire ez nem bonyolult? Jó, kérdezzük meg, mit csinált tegnap. Próbáljuk meg. Próbáljuk. Melyiket? Nem, akkor kérdezzük meg, ami rajta van. Aha. What were you doing yesterday at the time of the crime? Can't recall. Jó, hát jó, oké. Kérdezzük meg megint. Kérdezzük meg. Come on, my friend. Try to remember. It is important. I'm really sorry, sir, but I don't remember a Jó, thing. nem emlékszem semmire. Aha. I see. But maybe you do remember threatening to kill your wife? So what? You shouldn't take things so seriously, sir. Nothing but empty threats. We didn't get on all that badly. Are you often involved in fights? I don't know what you mean.
Nézzéljük meg, hogy harcol. Igen, kérdezzük meg, hogy hol verték. Asha, look me in the eye and tell me that you were in a fight. I'm looking. No, I wasn't in a fight. You are right. Looking at the state of you, you did not defend yourself. So someone gave you a good beating. A beating? No way. All right, he tore my coat and gave me a black eye. You see the state of him. Very interesting. Who is the other that you struck? Probably best if I tell you everything. Yesterday afternoon I met Roderick Tanner. We'd bet on a dog fight together. An illegal bet, naturally. Yes, sir. Our dog won. Roderick got the money, but he refused to give me my share. And you fought about it. What time was this? In the evening, about 6, I think. We were on the other side of town. You see, I couldn't have killed my wife. Amikor megölték a nejét. Asher's alibi appears to be confirmed. All the same, I'm going to call and check that he did have a fight with this Tanner on the afternoon of the murder. You can never trust this sort of chap. One thing is certain, Asher was a ruffian who used to beat his wife. But he is not very educated. It certainly was not him who wrote the letter signed ABC. Let's resume, Hastings. We know the murderer pretended to be a customer. He did not kill her for money, that appears to be certain. I agree with you on that point. And the murderer left an ABC guide as a signature. Therefore, it's likely he wrote the letter. Indeed, but that doesn't explain why and how he did it. You are quite right. Why he did it is a mystery. But as for how he did it, we do know enough to try and reconstruct the events. Szóval most megint fogunk kapni egy ilyen... Igen. Igen, valami meg ilyen egy új. Aha. Össze kell állítani. Csíha, na rekonstruáljunk. The killer enters the shop. Megjött a boltba. Nem, hát először kiszolgálta, nem támadta meg rögtön, nem? Ez? Igen. Mrs. Asher turns around to greet a customer. Igen. Ez korszerű. Nem, igen, még semmi, megkérdeztem. The murderer asks her for some tobacco. Aha. She turns her back to him. He seizes the opportunity to strike her. És akkor ütötte le. Igen, letette. He then places the ABC on the counter before leaving. The ABC was not found like that. We are not far from the solution, Hastings. Would you mind if we thought about it a little more? Miért? Ha mi? The killer enters the shop. Hát akkor is, hát kiszolgálta, cigi volt nála, tehát ahhoz meg kellett kérdezni, hogy mit kért. Tehát mindenképpen nem az volt, hogy bement és leütötte. Hát először beszéltek. Az. Advance. Igen. Hát... Mrs. Asher turns around to greet a customer. Igen, üdvözli a vásárlót és megkérdezi, hogy mit akar. Igen. Mert nála the volt a murderer cigi. asks her for some tobacco. Kért cigarettát. She turns her back to him. He seizes the opportunity to strike her. Igen. Akkor itt írjuk a másikat. Lefordított. Igen, legyen az. He then places the ABC upside down before leaving. A turnaround, de én úgy értettem, hogy megfordul és elmegy. Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. Jó. Na most. Na, jól megoldottuk. Most ennyi volt, hogy nem fölfele volt a könyv, hanem lefele. Asher has a strong alibi and we don't have any other suspect. But what was the point of this crime? She had no debts. She gave Franz Asher money regularly. She wasn't owed money. Nobody stood to gain anything. No doubt about it, the murderer is insane. And I fear that we had not heard the last of him. I hope you're wrong for once. Bien, let's go back to London. If we hurry, we should catch the 7:02 train. Are you coming?
a 2-est. No, unfortunately, I have to talk with Andover police. See you soon, then. Are you coming, Hastings? Let's go home. There's nothing for us here. Jó. Akkor mi hazamegyünk, a Jack meg még marad. Well, do you have any idea about the killer's identity? The crime was committed by a man of medium height, with red hair and suspicious eyes. He has a slight limp on the right foot and a wart just below his shoulder blade. Poirot! Mon ami, what do you want? You fix upon me a look of dog-like devotion and demand of me a pronouncement à la Sherlock Holmes. Now for the truth. I do not know what the murderer looks like, nor where he lives, nor how to set hands upon him. What shall we do then? Nothing. Nothing? Do not be so impatient, Hastings. The killer will manifest himself soon enough. I thought I heard the postman. Maybe there's some news. I will go and see. Na, megjött a posta. Hozott megint egy levelet. Akkor nézzük meg. Szerintem majd folytassuk innen. Jó. Jó? Akkor folytassuk. Folytassuk majd innen, ha megjött a posta. Oké, na. Hát reméljük, hogy tetszett. Fogjuk folytatni tovább még a Poirot történetét, mert most már izgi, hogy ki lesz a gyilkos. Úgyhogy tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok! Sziasztok!